tejjel és vízzel jól összegyúrta, tetejébe ezeket a virágokat szúrta, azt mondják, ennek a neve mennyasszonyi torta. Hát én mikor megláttam előttes formáját, azt hittem a vőlegényük új háborúsítkája. Vigyázva hoztam én, hogy ne legyen hibája. Megkérem kedves mennyasszonyunkat, lásson hozzája. Élsz ifjú pár! Kedves vendégek, az első szeret tortát közösen megtegi a fiatal pár. Ez az ő szeret tortájuk lesz, utána pedig örömszülőket, nagyszülőket az ifjú férj kiszolgálja, de utána aki enne ebből a tortából, megkérem, majd fáradjon ide. Ez jó szép nagy szeret torta. Nem áll valósan. Látszik, hogy szakmabeli, ügyesen. Megkönnyíti, nem egyes évet, 10-et fölszeretett. Nagyon ügyesek. Milyen jellegű torták vannak, hogy el tudjam mondani? Elég is, az egész násztések. Eszterházi, az, ami ugye diós. Akkor... Hogy készült? Jó. Eszterházi, citrom és csokoládés torta van. Kedves városokat, két örömanyának, akkor várják. Itt akkor kell a két édesanyának, Madár.